Hát, sziasztok, skacok! Ebbe a videóba itt leszek Larával, és egy FNAF játékkal játszunk, FNAF Story. Iratkozzatok fel! Hát jó, na. Itt megy egy motoros dik a háttérbe. Hanna, én mi vagyok? Karakterem az mély cigány. Dik, itt ment egy fogyatékos motoros háttérbe. Mit Hanna, mondtál? A karakterem mély cigány. Régen annó, a kiskoromban nem tudom miért, de ezt tetszett. Ja, menjünk már be amúgy közben, gyere! Gyere, Lara, ide! Itt vagyok már. Mi? Menjél be, oda, úgy. Folyton segítenem kell neki, mert loser. Már bocsánat, hogy nincsen Robloxom. Hát az én telefonomat használja, ezt már elmondtam egyszer. Vagyok. Hát seggembe. Szevasz. Ez rendőr csaj. Rengeteget játszottam már ezzel a játékkal. Csak majd csináld azt, amit mondok, jó? Várjál, úgy vagy el a szöveget, hogy találjalak. Ciao. Ja, szia. Te meg hova mész? Valahova. Showtime! Na, ezt végig szoktam beszélni először is. Itt vannak a FNAF karakterink. Ő itt Foxy. Ő itt Bonnie. Ő itt Chica. Chicken banana. Na csönd! És ő itt Freddy. Mit képzelsz, hogy beleszóltál mondanomba? És ők itt a FNAF karakterek, akik majd később be akarnak minket ölni, de azért tök cukinek látszolnak. De hát azért. Hova mész már? A seggedbe. Hol vagy? Mögötted jövök. Ja, elhagytak. Leave me. Nem menekülés. Beszélj hangosabban, ha beszélsz, szóval. Mert nem hallanak a nézők. Itt a kamera, innen lehet nézni, ugye. Mi hol lesz. Hát már bekapcsoltam a kamerát, ember. És mit kéne csinálni? Hoppá, rámentem a shopra egy pillanatra. Oké. Jönnek a betörő polik. Hát mi a flagma kép? Amúgy verni kell őket. Vedd elő azt vedd elő, azt a botot, és verd szét a faszba őket. El lehet tenni már a botot? Igen. A később résznél inkább maradj mögöttem, jó? Innentől lesz majd egy gyilkolós rész. Nem tudom, mikor meg tudnak venni. Na, kövess. Várjál, egy kicsit lassabban mész. Bárhol lehet Csika, szóval készülj a futásra. Vagy Csikával kezdünk, vagy melyikkel kezdünk? Melyik üldöz először? Vedd fel azt a deszkát ott szembenézd. Ma felvettem. Ja, felvettél egyet, akkor kövess. Nem is láttam, hogy felvettél, akkor gyere. Ja, nem, ezt ide kell vinni, tényleg. Követsz? Várjál. Ide be kell rakni. Várjál, hova? Oda van írva. Mindjárt. Egy nyíl ott van. Várjál, Ja. itt van. Menj oda az ajtóhoz, és meg fogod látni, ahogy megjelenik egy ilyen cucc. Menj oda. És arra. Szerintem a mosdóban van egy olyan megérzésem, általában ott szokott tenni. Ja, ez Foxy, a kedvencem. És hol vagy most? Itt vagyok erre. Ez amúgy a Roxy-nak a helye. Roxy, úristen, úgy hívják a cicusomat. A FNAF-ról neveztem el. Most fel kell venni egy deszkát? Hát, hogyha találsz, igen, de nálam van az utolsó. Nálam is van egy. Hát, többet lehet vinni. Valakit üldöz a Foxy, nem? És azt itt. Hol vagy? End of day. Vége az éjszakának.
Ő a nulla angol tudású, én meg a kicsi alapszintű angol tudású, mármint, hogy alapdolgokat tudok. Lekapcsolódok, a kis csöves a lámpádaik. Fel kell kapcsolni. Ja, kell kar. Igen. Nekem is kell. Nem. Én intézem. Már megint megy ez a fogyatékos motoros. Hol vagy? Most ki nem találok. Mit képzel ez a hülye motoros, hogy itt körözget az utcába? Fasz, dögöljön meg, burulna Vége fel. van a második éjszakának. Remélem nem tiltják le a videónkat, amennyi káromkodás van benne. Még káromkodtál? Hát most mondtam, hogy meg. Mármint, hogy érted, mire gondolok. Hogy menjen fel a Mennyországba, csúnyán mondva. Lemerül. Óvatosan menj helyekre, jó? Én mögötted vagyok. Ne gyere be, ne maradj itt, ahol én, mert itt a csika. Jól gondoltam. Csá. Akkor most nekem hol kell menni? Meglátott engem. Menekülj, csak menekülj, jó? Engem követ, csak menekülj. Ne, nyugi, több életünk van. A lényeg, hogy menekülj. Mikor lesz vége a második éjszakának? Majd ha az összes elemet beraktuk. Már nem követ. Én soroló Ki már megint követ. Menj, fuss gyorsan. Én? Igen. Hogy kerültem én ide? Hogy kerültem a színpadra? Hát fogalmam sincs. Te dolgod, hogy kerültél oda, nem? Nem. Már megint jön ez a kibaszott motoros. És az jó? Hát mindjárt feljelentelek, bazzak, hogy itt motorozó, és ha ez egyik ismerősöm lenne, hú, hát akkor ez elég izé lenne, hogy itt közben káromkodok. Szerintem ez lehet egy squad. Ezt még jobban utálom a quadost. Itt körözget folyton, fú, de utálom azt. Most kioldaz. Vagy most melyik van? Most van a csika. Az előtt láttam, csak nem vett engem észre. Akkor jó. De ez mit csinál? Mi a Jaj, meg... Elkapott. Egy életem elveszett. És hány élet van? Csak azért mentem oda, mert le volt dőlve. Egyenesen, mint hogyha Hány élet megdőlt van volna. összesen amúgy Hanna? Hát nem élet, hanem HP. Akkor HP. Hát nincs meg, hogy hány. Csak annyi szó. Ezek nagy sebeznek, szóval. Már nem sok. Mindjárt berakom az utolsót. Ja, azt hittem utolsó, még van egy. Igen, még van egy a 8. Az a WC-be lesz. Reméljük nem lesz ott a csika. Van egy megérzésem, hogy megint ott lesz, de... Most nincs ott. Csika. Hol az elem? Valaki már felszedte. Ja, már berakták. De jó. Feljebb lök egy kicsit. Ó, ő. Szia. Freddy. Szia. Freddy Fazbear. Érdekel. Mit kezdtél elmondani? Freddy Bér. Fazbear. Fazbear. Már engem is átállítasz az arra hülye gondolkodásra. Már megint elfordult a képernyőm egy pillanatra. Na. Freddy Fazbear. Nem tudom, ez hogyan mázza. Szevasz, Freddy. Mi van? Open the doors. Yes, Nyissuk ki, van, engedjük be. Mi van Csaj, akkor? engedd be, menj a Yesre. Ne, lehet, hogy a nóra mentem. Yesre, a Yes lesz. Beengedtük. Látod, kockáztattuk az életünket miattat, te csöves. Szóval várunk Csöves azért. krumpli. Várunk egy kis kedvességet. És nem mosolyogjál, mert mindjárt fejbe váglak, ja? Csöves krumpli? A csöves krumpli az te vagy. Csöves krumpli az te vagy. Nézzük a kamerát. Ja, amúgy az 5 éjszaka Freddy pizzázójában, hogy mennyi, az
Annak lesz második része, szerintem tudjátok, decemberben. Alig várom, elmegyünk az egyik barátnőmmel moziba. Megnézni. Emmával. Ő már egyből kivel? Hát Emmával. Jó van, na. Hát videóban vagyunk, majd utána megbeszéljük, de mindegy. Ennél csak rá kell kattintani. Hol van Freddy Fazbear? Fazbear, ja. Mindig ezzel rögtünk, de hogy tudtok neki ilyen hülye nevet adni? Amúgy az egyiknek meg nem tudom már milyen neve, Tokó, vagy nem tudom mi. Tokó Gábor. De nem tudom már, van egy, ami tavaszi tekercs, azt tudom, van egy, aminek tavaszi tekercs magyarul a jelentése. Itt a Freddy, megtaláltam a színpad mögött, üldöz engem. Új. Freddy Fazbear, ezt ennyire nagy egód van, üldözöl engem a fasz fejeddel, szó szerint fasz és bear fejeddel. Áldozz fel magad érte. Nem te. Most a Bonnie fog jönni. Ő fog üldözni, a nyúl. Az jó. Nyuszika, gyilkos nyuszi! Csörög a telefon. Vagy nem a Bonnie, de ő üldözött már? Nem tudom. Fogalmam sincs, nem figyeltem. Lehet, hogy üldözött már. Jó napot kívánok, Fidesz, ja? Ezt mindig eljátszom, minden telefonálásnál. Itt a Freddy Fazbear. Ez mi? Mit csináltam? Komolyan? A sor. Én se tudom. Nem akarok semmelyik lenni. Menj innen. Jó napot kívánok! Jó, most ez a küzdelem, vagy mi? Milyen küzdelemről beszélsz te itt? Ez. Milyen szögből nézem a dolgokat? Tudom magam irányítani, de fura a képernyőm. Nem tudom, mi a bajom. Ütni kell? Csak vigyázz. Mi bajom? Innen látom a dolgokat, de nem tudom irányítani. Tudom irányítani, csak furán. Nézd, Lara. Hát te vagy. Hát de Ja, én is. Gyere ide, te hülye. ez így nem jó. Ez így nem jó. Oda eldött. Elmeghalt. Jön a Freddy Fazbear. Mi van, most Squid Game-et játszunk? Én meg fogok halni, mert nem tudom, befagytam. És rosszul van a képernyőm. Szóval, hogy öngyilkos leszek. Öngyilkos lettem, mondtam. Amúgy csinálunk mindjárt még egy videót, de srácok, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Dick. Még nem állítottam meg. Most már meg. Miért nem akar megállni, ha